Sziasztok! Most egy új videóval készültem nektek. Be fogom mutatni nektek a 2007-es MTT-t, ami megjelent. Ez a nagyobb kiadás, vagy hát a legnagyobb kiadás. Kezdjük a figurákkal, vagy a droidokkal. Kapunk hozzá, vagy hát 40 darab Battle Droidot, de 16 darab fér bele. Itt van 16 darab Battle Droid. Egy darab droidikát is kapunk hozzá, és kapunk hozzá egy ilyen, hát rakodó speeder, valami ilyesmi. Lehet levenni róla ezt, és akkor ilyen, hát szállítóautó. Na, és akkor térjünk a dögre. Na, fel lehet emelni a tetejét. Jaj, így akartam. Így, és le lehet hajtani a oldalpaneleket. Bocsi, ha nem láttok olyan sok mindent a videóban, mert ez egy barna porcelának néz ki a videóban. Ott ül bent, vagy én most ott ül bent a pilóta droid. Meg kapunk a készlethez 2 darab biztonsági droidot. Amúgy le lehet hajtani ezeket is, és oda berakhatjuk a speedert. Vagy nem tudom mi ez. Na, akkor térjünk az elejére. Ugye ki lehet nyomni ezt a droid tartót. És bele lehet pakolni a droidokat. Júj. Na, így mindjárt. Azt is felhagyjuk rá ezt. Igen, igen, ennyi. És ezt ki lehet szedni. És ott van bent a droid kar. És kapunk egy pisztolytartót a droidoknak. Azt most nem hoztam be, sajnálom. Így. A hátulján van egy ilyen szürke panel. Ezt lehet mozgatni. Bocsi, ha nem láttad sokat a videóban, még egyszer. Van itt elő egy puskája. 2 is, lehet mozgatni őket. Ennyi lenne ez a videó, és egy spoiler, lehet, hogy lesz Battle Droid bemutató, de mindegy, lehet. Addig is sziasztok! Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornámra.